Fiúk, lányok, szép napot kívánok mindenkinek, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk ahhoz a videóhoz, ahol megmutatom nektek a hatalmas vitát kiváltó, túl száraz, túl töredezett, túl fehér, vagy éppen nagyon sápasztó hajam készülését. Ugyanis, hogyha lemaradtatok volna róla, akkor a képen látott balayáshoz képest jelenleg teljesen szőke vagyok, véleményem szerint egy csodálatos platina árnyalatban, ami nagyon icy, majdnem fehér, de mégis egy kicsit krémes, és konkrétan az én álomszínem, amit évek óta szerettem volna elérni és kipróbálni, most elérkezett. Nagyon sokatoknak nem tetszik, viszont mint már mondtam, évek óta ez volt az álmom, úgyhogy én felhők felett járok 3 méterrel. És ebben a videóban megnézhetitek, hogy hogyan készült, illetve hozok nektek pár plusz képet is a videó végén, ami lehet, hogy csak én vagyok naív, soha nem volt még a tövem festve, úgyhogy valószínű, hogy ez csak az én meglepettségem, de a videó végén megmutatom, hogy miről van szó. Ezen kívül, aki már azon kiakadt, hogy jelenleg mennyire idézőjelben fehér a hajam, és mennyire nagy változás volt, és nem én vagyok, annak szeretném mondani, hogy a következő tőfestésemkor egy még nagyobb változás fog történni, amit elég hosszú ideje tervezek már, viszont sose voltak meg a tökeim hozzá, de úgy néz ki, hogy most megnőttek, vagy előjöttek, ugyanis 2-3 hét múlva meglépem azt, amit nagyon régóta szeretnék, úgyhogy na mindegy, ez megint csak egy kis spoiler, kezdjünk bele a videóba, és nézzétek meg, hogy mi is történik velem. Szeretném elmondani, hogy hova járok fodrászhoz, ugyanis a legjobb fodrászom van a világon, és azon kívül, hogy ő a legjobb fodrász, most nyitott új szalont, aminek az elérhetőségeit megtaláljátok a képernyőn, illetve a leírásban is, Boldogsággyár szalon néven Instagramon is megtaláljátok, ami azért lehet fontos a számotokra, mert ha Instán jelentkeztek be hozzá, akkor 15% kedvezményt kaptok a hajatok árából, illetve annak a kezelésnek az árából, amit csináltattok. Ezen kívül, hogyha valaki műkörmös, pedikűrös, kozmetikus, tetováló művész, vagy bármi viszonylag kis helyigénnyel rendelkező foglalkozást űz. A szalomban van még egy kis szoba, ami kiadó, úgyhogy nézzetek utána. Ahogy látjátok, első lépésben felkerül a szőkítő a hajamra, amit ha jól emlékszem, akkor egy 6%-os oxival szőkítettünk. Remélem figyelitek a királyi többes számot menet közben. Zsófiék egyébként Imperity márkával dolgoznak, és Zsófi egyébként Imperityvel dolgozik, és a szalon is Imperity márka szalon. Miután végigért az egész hajamon, végighagyta a hatóidejét a szőkítőnek. Őszintén megmondom, hogy nem emlékszem, hogy mennyi ideig volt fent, de 40 percig biztosan. Azt szeretném elmondani, amíg Zsófi keni fel a hajamra a szőkítőt, hogy minden egyes lépésnél használt kötéserősítőt, és nagyon sokan kérdeztétek, hogy mennyire roncsolta a hajam a szőkítés, illetve hogy megbántam-e, és nem bántam meg egyáltalán, nagyon elégedett vagyok a döntésemmel. Ezen kívül pedig, ahogy mondtam, a kötéserősítő miatt is, illetve a hajam szerkezete miatt is nagyon erős a hajam, és nagyon jól bírja a szőkítést. Természetesen nekem is vannak töredezett hajvégeim, de minden egyes alkalommal, amikor megyek fodrászhoz, ezeket leszoktuk vágni, egyáltalán nem ragaszkodom a hajamhoz. A legfontosabb szerintem, hogy egészséges legyen. A szőkítés miatt egyáltalán nem tört, és nem tartom sem túl száraznak, sem túl egészségtelennek. A tegnap posztolt képemnél nagyon sokan kiemelték, hogy mennyire szálkás és száraz a hajam. Nem sokára lesz egy Olaplex-el kapcsolatos videóm, ahol látni fogjátok, hogy közelében sincs a hajam annak, hogy száraz, szálkás és töredezett legyen. Frissen mosott és frissen vasalt volt a hajam a tegnapi képen, és amit láttok, az a rengeteg baba hajam, ahogy száll. Ha le lenne olajozva, vagy lakkozva, akkor nem látszódna, de ha követitek az Instámat, akkor nem sokára fogtok látni mozgásban lévő képet is a hajamról, illetve nem sokára jönnek azok a videók, amiket az új hajammal vettem már fel, és szerintem elég jól látszik, hogy teljesen egészséges. Ahogy látjátok, ha valahol úgy éreztem még, hogy szükség van egy kis utánpótlásra, ott visszament még egy kis szőkítővel, és ezt is hagyta még hatni. És amíg vártuk, hogy hasson a szőkítő, addig elfelejtettem kikapcsolni a kamerát, úgyhogy láthatjátok, ahogy
Instát lapozgatok Olesznak az Instájáról, ugyanis előtte való nap vették el az Instám, mondjuk azt, úgyhogy itt láthatjátok, hogy nagyon magyaráztam valamit, és valószínűleg valamiről pletykáltunk, ugyanis legtöbbször ezt szoktuk csinálni. Majd szerettem volna megmutatni nektek, hogy a hatóidő vége fele közeledve hogy is áll a hajam, viszont ahogy látjátok, teljesen fókuszon kívül voltam. Ezután láthatjátok, ahogy lemossa a szőkítőt, és konstatáljuk az eredményeket. Jaj, de csodás! Oda néz! Csoda, ugye? Ez fantasztikus. Kész! Köszönjük szépen, hogy itt voltatok, akkor ez a hajam nagyon szép hangos. Pont ilyet szerettél volna, nem? Igen, mindig is erre vágytam. Úgyhogy miután megtörölgette a hajam, nagyon durván megszárítja. Nem kell, hogy 100%-osan száraz legyen a haj, viszont egy jó 90%, mielőtt felteszi rá a festéket. Imperiti festékeket használtunk, viszont a pontos színkódokat nem tudom sajnos. De természetesen, ahogy a felvételen is látjátok, hamvas árnyalatok vannak felkenve a hajamra, hogy a nem kívánt melegséget, sárgaságot ellensúlyozza. Miután megtörtént a felkenés, megint láthatjátok közelről, hogy hogy is néz ki a hajam. És egy kis idő után átköltöztem megint a hajmosóba, ahol egy kis plusz hamvasítást kap a hajzatom. Majd mutatom nektek, hogy lemosás előtt hogy nézett ki. Illetve mutatom nektek a lemosást is, amiből sajnosan ki kellett vágnom egy kis részt, ugyanis Zsófi totál arcon locsolt, de azt mondta, hogy ha bemerem rakni, akkor nem mehetek többet. Úgyhogy sajnos meg kell elégednetek annyival, hogy így szóban halljátok a sztorit. Ezután körkefével csodálatosan egyenesre kiszárította a hajam Zsófi. És apró technikai hiba miatt csak telefonnal tudtam nektek felvenni a végét, viszont itt láthatjátok a végeredményt, ami sajnos nem teljesen tükrözi az igazi eredményt, ugyanis bent nem fehér égők vannak, így egy kicsit vaníliásabbnak tűnik a hajam, mint amilyen igazából. Itt szeretném elmondani, hogy azóta egyébként kettőször mostam hajat, mind a kétszer hamvasító samponnal, és őszintén megmondom, hogy meglátszik az eredménye. Mindjárt látjátok a képeken. És itt álljunk meg egy pillanatra. Akinek tőtől van festve a haja, az legyen kedves a komment részlegbe jelentkezzen, ugyanis teljes mértékben lesokolódtam azon, amit a festés másnapján láttam a hajamon. És őszintén megmondom, hogy egy pillanatra elgondolkoztam, hogy a kutya valami homokot beleszórt a hajamba, de aztán amikor lefotóztam, és ezt láttam, kép 5 percen keresztüli nézegetése után rájöttem, hogy már a saját hajam látszik a festés mellett, és arra a döntésre jutottam, hogy majdnem minden nap le fogom fotózni, mert nagyon kíváncsi voltam, hogy valóban olyan gyorsan nő-e a hajam, mint gondoltam. Úgyhogy az első képen a festés másnapját láthatjátok, a következő képen a festés utáni
harmadik napot láthatjátok. Ez a kép akkor készült, amikor egy hetes volt a hajam, ugyanazon a napon, amikor a tegnap posztolt Insta képem készült, és az utolsó kép, amit láttok, az pedig a mai napon készült, ami pontosan 2 hét és 1 nap. Ez normális? Kérdezem én, hogy van-e valaki, akinek hasonlóképpen nő a haja, ugyanis erre nem számítottam. Lehet, hogy egyáltalán nem nő gyorsan a hajam, és ez az általános, de szeretném tőletek hallani a komment részletben. És a videó végére szerettem volna beszúrni nektek ezt a képet is. Én nagyon elégedett vagyok a hajammal, nagyon szépen köszönöm Zsófinak, minden elérhetőséget megtaláltok a leírásban. Aki kedves volt komment részletben ez alatt a kép alatt, annak nagyon szépen köszönöm, akik pedig gonoszak voltak, azok pedig nyaljanak sót. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, a következő videómban találkozunk. Sziasztok!